Hello, sziasztok mindenkinek, Angro vagyok, és úgy döntöttem, hogy Grand Theft Auto San Andreas misszióit megcsinálom nektek. Kezdjük is az első misszióval. Szerezzünk egy kocsit, menjünk haza. Úgy gondoltam, hogy az első misszió az túl könnyű, úgyhogy megcsinálom az első missziót, és plusz hozzá még csinálok egyet, mert hogy ez az első videó. Nem fogok semmiféle kódokat használni, a rendes GTA ütemet úgy fogom lejátszani. Semmiféle kódok nélkül, mint az ami a Hellsolyam, vagy a mit tudom én, mindegy. Világszerte játszhatják ezt a játékot. Most szedték ki, nem épp most, de kiszedték már a multiplayer részét is, tehát letöltöd a multiplayert, San Andreas multiplayer, az a rövidítése, és mint láthatjuk, igen, térjünk vissza a multiplayerre, addig elmesélem. És ahogy van a multiplayer, beírjuk a nevünket, nézzünk a netten, hogyha már tudunk egy szervert, nézzünk, betesszük, és akkor megadod a barátaidnak is, Skype-oltok, játszottok. Ugyanolyan, mint a Minecraft multiplayer. Mostan kell kövessem barátunkat. Van Big Smoke, ezt elfelejtettem a nevét, Ryder, és ez a piros rózsaszín kocsis bácsik követnek engem. Jó, nem bácsik, hanem valami buzik. Ó, ne. Csináltam nektek. Mondjátok meg. Én fogok odaérni, hogy engem... Egyszer már átvittem a GTA-t. Egyszer. Jól van, bevallom egyszer. Igen. Most, ahogy látszik, meg fogunk állni, és követi a barátunkat. Tehát képzeljetek ide, olyan hülye voltam, hogy a mountain bike-ra, vagyis a BMX-re DH módot tettem, és a mountain bike-ra pedig BMX módot. Tehát hogy lehettem ilyen hülye, nem tudom. Bocsánat a lagért. Tudom, hogy lesz lag. És van. Jó, itten majdnem leütött a kocsi. De nem probléma, majd menjünk. Fölkerekünk az aszfaltban, nem baj. Most miért jössz nekem? Miért jöttél nekem? Megvolok agyárak. Jó. Láthatjuk, én kéne kövessem őtet, de én megyek elől. Most ezt leütik ki, nem? Ha megint nekem jössz, mi a bajod vele? Camblock, kicsit lassabban. A béna rózsaszín ott marad fent. És hogyha megcsinál... Lejött, miért? És hogyha megcsináljuk ezt a missziót, akkor megkapjuk a Big Smoke-nak a házát. Erigy, kérlek. Igen, Yuri to far away, stay with Ryder. Igen, Ryderrel fogok most nem törölni, csak jött ez a buzi utána, miért majd mit csinálok. Igen, ő még mindig követ, mi beírunk abba a kis körbe, és ahogy látszik, kaptam egy achievementet, egy cycling skill. Nyilván lejöttem a hegyről,
Igen, és ennyi lett volna az első misszió is, megkaptam, és megkaptam a házat, és kaptam a respektet is. Jól van. Ha bemegyek, le kell mentsem a missziót, nem másképp, hogyha... Igen, mindegy. To save the game, pick up the diskette icon. Saving the game will advance time be 6 hours. Jól van, ide leszállváljuk. Lementsük, bocsánat. És kezdhetjük a második missziót is. Igen, elmegyek Ryderhez. Jó, Szolatelóm az iPhone. Jó, nem szarok. Mindegy. Igen, itt van Ryder. Nem tudom, mit csinál. Cigizik. Most elmenjünk Ryderrel egy finomat pizzázni. Milyen, ugye ilyen gyönyörű Ryder kocsira? Soha büdös életben nem mostam meg. És milyen szép. Press V to change camera vibes. Use the mouse or right analog stick to raise and go back. Jó. Elmenjünk pizzázni. És levágjuk a hajunkat is, mert hát olyan a hajam, hogy a lábamig ér. A Ryder szerint. Tehát figyeljetek ide, bemegyek a fodrászhoz, és anélkül, hogy levágja a hajam, ő megcsinálja nagyobbra. Ez a Roxfordban tanult. Melyik is legyen. Ez töké. Nem. Hagyjad így most, mi a baj lesz? Nem mindegy. Nem tudom, hol van Ryder. Elszalad? Ryder, mi a bajod velem? Mégis le akarod vágjam ezt a gyönyörű hajam. Ezt. Töké. Hátul kopasz vagyok. Nem baj. Töké. Nem. Mit csinálsz? Nem. Így, tökéletes. Látszik. Ilyen rátettek egy bilit a fejemre, és lenyírtak. Töké. Értem, mit mondsz. The well steaked pizza. Pont. Igen. If you do not eat, you will lose weight and eventually energy. When you eat, you gain energy, but eat too much. And... Értem, be kell menjünk pizzázni. Egyből be is ugrottunk. Jó. Elmentünk McDonald'sba. Értem. Ez nagyon finom. Eszek egy kicsit. Megpakolom magam egész 9. Itt meg ilyen Ryder leveszi a sapját, szét akar lőni mindenkit. Bírom, amikor bejöttem, tele volt emberekkel. Bejött Ryder, mindenki kiment. És elővette a puskáját. Szaladj, motherfucker. Az agyád. Na be! Gyere, szaladj, lehet megvárnak. Mindenki meg van örülve egy rohadt puskástól. Értem. Ahogy megláttak egy puskát, mindenki átmegy a piroson. Ilyen. Ez a San Andreas. Ja, oké, neki mentem egy oszlopnak, nem tört szét. De ezek az oszlopok, ezek plastikból vannak. Neki megyek egy fának, az meg ott áll, az még egy árvi sem dönti ki. Hát tele van a Sprite-tal a hátsó. Na, visszateszem a kocsidat.